Hogy érzem magam? Jól, végre hazamennek, és végre elindulhat az igazi utazás. Na jó reggelt! Ez az utolsó napunk itt Koh Phi Phi szigetén. Ma megyünk is tovább Phuketre. Onnan Zsolti és Miki megy vissza Bangkokba, és nekik itt véget is ért a nyaralásuk. Mi pedig a másik Mikivel még maradunk Phuketen, úgyhogy Phuketről fogjuk folytatni. De az az igazság, itt töltöttünk 3 napot Phi Phi szigetén, és akármennyire is szép ez a hely, szerintem 3 nap bőven elég, főleg itt a Long Beach-en, mert ez itt a legszebb része a szigetnek, de őszintén szólva, tehát pároknak tökéletes lehet hosszabb időre is, de azért Phi Phi viszonylag egy kisebb sziget, szóval hamar körbe lehet járni. És egy dologról nem beszéltem mégpedig arról, hogy gondoljatok bele, hogy mennyire durva, hogy 2004. december 26-án amúgy volt ez a nagy földrengés, ami Indonéziában, Szumátra környékén történt, és 9,1-9,2-es erősségű volt, amiből cunami keletkezett, és ugye Tájföld, Sri Lanka és Indonézia is kapott, és itt Tájföldön több mint 5000-en haltak meg, és azóta teli van az egész sziget táblákkal, hogy merre lehet menekülni földrengés vagy cunami esetén. Úgyhogy erre mindenképp kell figyelni, mert ugye 2004-ben, amikor ez megtörtént, nem is tudták az emberek, hogy mi történik. Amikor visszahúzódott a tenger, konkrétan az emberek besétáltak és csak nézték, hogy mennyire jó, mi történik, aztán utána jött a hullám, és senki nem volt felkészülve rá. Úgyhogy ez elég érdekes, hogy ezt a szigetet mennyire újjá tudták építeni azóta, és konkrétan ez volt az a pillanat, amikor elkezdett fejlődni ezek után, a katasztrófa után, ugyanis a nulláról kezdték az újraépítését. Úgyhogy elég érdekes és szomorú egyben. Na de összekészülünk és elindulunk a kikötőbe. Hogy érzitek magatokat, hogy ma már mentek haza? Annyira örülök. Valóban? Nagyon. És te, Zsolti? Én jó vagyok, köszönöm. Jó most vagy. erre mit mondjak? Ilyeneket vártál, ilyen? Te is mondjál valamit, hogy érzed magad, hogy még itt maradsz velem? Nagyon boldog vagyok, hogy maradhatok veled. És én hogy érzem magam? Senki. Jól, végre hazamennek, és végre elindulhat az igazi utazás. Csak viccelek, szomorúak leszünk. Kettesbe a Mikivel. Ja. Nagyon szomorúak. Igen. Reméljük, nem esek bele minden cuccommal a tengerbe. Hopp. Oké. Hát ez necces volt. Meg is vettük visszafelé a hajóra a jegyünket. Mi ketten megyünk vissza Phuketre, tehát a Ras Sada Pierbe 600 fejenként, 600 baht fejenként, a srácoknak pedig joint ticket a reptéren 800 baht fejenként, tehát kevesebb, mint 8000, nekünk pedig kevesebb, mint 6000 forint. Nem olyan vészes, most pedig van még 2 óránk itt a belvárosban, úgyhogy megebédelünk. Jaj, de szép! Figyeljétek, hogy szakad az eső. Hogyha spórolni akartok 100 batot minimum a jegyeteken, akkor ne vegyétek meg egyből ott, ahogy kikötöttetek,
mert nekünk 600 batért adták a jegyet, és ahogy most besétáltunk, rákérdeztem itt a 7-Eleven mellett, és 500 bat mindössze Phuket, ugyanaz a jegy, szóval ezen tudtok sporolni, ne vegyétek meg az első opciónál a jegyeteket. Tanuljatok az én hibámból. Na, végül beültünk a The Mango Gardenbe, itt közel a kikötőhöz, és az árak elég magasnak tűnnek, ugyanis egy acai-ból kértem, ami 325 bahtba került, tehát közel 3000 forintba, de az az igazság, hogy ez egészen jól néz ki. Szerintem megéri. Illetve van egy friss kókuszos kávém, potom 160 bahtért. Ez jó tud. Még átsétáltam itt a kikötő másik oldalára. Itt van egy másik part, a Runti Beach, és hát ez egyértelműen jóval kisebb és jóval zsúfoltabb, mint a Long Beach, de nézzétek meg, ez is elég jól néz ki, szóval hogyha itt vagytok bent Phipinek a belvárosában vagy a központjában, akkor valószínűleg ezen a parton töltenétek el az időtöket, és igazából ez is elég szép. Kb. Félúton lehetünk Phuket felé, az előbb odajöttek hozzánk amúgy, és felajánlottak taxitól szolgáltatást a szállodába. Fejenként extra 200 bahtért elvisznek a Pierről egészen a szállodáig a Caron Beach-en, úgyhogy meg is vettük. Az az igazság, hogy ez az erőszél nem csak a videómnak a hangját tette tönkre, hanem elég sok embernek odabent a kedvét is, ugyanis akkora hullámok voltak, hogy többen elhányták magukat, ezért is kellett kijöjjek, mert elég durva szag volt már bent. Hogyha itt jártok Tájföldön, akkor mindenképp utazzatok a picsámon. Hát a tájok sem túl pontosak az időzítéssel. Ez az ígért 2 óra, 2 óra 40, vagy 2:45 volt igazából. Na de mindegy, megérkeztünk Phuketre, úgyhogy jön a szomorú búcsú. Na, vigyázzatok magatokra. Szomorú búcsú. Írjatok! Szevasztok! Mutasd már neki a papírt. Sziasztok! Jók legyetek! Vigyázzatok! There you go. What's the name, my friend? Season, huh? Season, yeah. Yes. Thank you. Bye bye. És meg is érkeztünk itt a szállásunkra Phuketen, és ez nem más, mint a Caron Beach-en van, és hát srácok, ez a szállás megint iszonyatosan király, és 4 éjszakára fizettünk mindössze 45.800 forintot, tehát 2 főre leosztva, ez 22-3 ezer forint maximum, és ebbe benne van a reggeli is, úgyhogy elég extra, figyeljétek! Az időnk nem a legjobb, de ez azért elég extra. Közben már beültünk az Irish Barba, ettünk egy hamburgert, megittünk egy sört a változatosság kedvéért. Ez került közel 900 bahtba, úgyhogy nem volt a legolcsóbb. És most bejöttünk itt a piacra, aztán valószínűleg visszamegyünk a szállásra, és pihenünk egyet, mert ez a mai nap még így is, hogy csak elvileg 2 óra utazás Phuket, Phipiről, attól függetlenül elég fárasztó volt, úgyhogy
Holnap innen folytatjuk. Jó éjszakát! Srácok, ha már itt maradtatok a videó végéig, akkor lenne egy apró kérésem számotokra. Mégpedig az, hogy mi lenne, ha feliratkoznátok, dobnátok egy lájkot, hype-olnátok, megosztanátok az ismerőseitökkel, és írnátok egy kommentet a videóm alá. Csak ennyi. Köszi!